Most már több mint másfél év telt el azóta, hogy utoljára csináltam videót a mobiljáték reklámokról. Kicsit kiégtem amúgy bennük, meg ebben az egészben, hogy mindig, hogyha szembe jött velem egy mobiljáték reklám, végig kellett néznem, meg lementenem a videóhoz. Szóval, ja igen, first world problem, de amikor most a Fallout sorozat kapcsán rákaptam a Fallout Shelterre, és abban a játékban egyfolytában ezeket a szaros, hordó, gurítgatós reklámokat kaptam, megint elegem lett annyira az egészből, hogy oké, összeszedem akkor mindent, amit a legutóbbi videó óta gyűjtögettem, mert van néhány nagyon érdekes találat. Azóta bejött az AI is a játékreklámokba, meg a játékokba is, de még más TikTok videóját átszinkronizáló reklámokat is találtam, sőt, egy magyar modell által felolvasott focis reklám is becsúszott. Na nézzük is ma az Unibet támogatásával a kamu, megvezető és idegesítő mobiljáték reklámok videósorozat 4. részét. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Kezdjük is mindjárt a Lisa Goddess of Rage című játékkal, aminek a reklámjai... Szóval, semmi egyébből nem állnak, mint abból, hogy egy 2D karakter minimál animációval lélegzik, és hát figyelj, még így, hogy jelentős részeket kitakartam belőle, így azért azt hiszem sejtitek, hogy miről van szó. De szóval, mit mond el ez a játékról? Mert konkrétan semmi gameplayt nem látunk belőle, csak ilyen karaktereket. Hogy döntjük el, hogy ez kamu-e vagy sem? Nos, kipróbáltam a játékot, és bármilyen meglepő, azt kell mondjam, nem kamu. Tényleg abból áll a játék, hogy így kinéző karaktereket gyűjtesz, és közben van egy ilyen relatíve egyszerű kör alapú harcrendszer. Vannak sávok, amikben lerakadsz katonákat, és akkor minden körben üt minden egységed, meg az ellenfél minden egysége, és tényleg van benne egy kis stratégia. És az egész ki van egészítve egy ilyen kis dating simmel, hogy a mindenféle karakterekkel beszélgethetsz, és képeket is küldözgetsz. Szóval amúgy eléggé egyértelmű, milyen közönségre mennek rá, és milyen gameplay az, amit adni akarnak, vagy milyen hangulat, de amúgy viccen kívül a körökre osztott harcrendszer stratégia amúgy nem annyira rossz. Megint nem értem, hogy amúgy miért nem a sima gameplay szerepel a reklámban. Természetesen tele van a torkodon lenyomott mikrotranszakcióval, ami nélkül egy bizonyos ponton túl lehetetlen fejlődni. Szóval amikor először megláttam ezeket a reklámokat, teljesen arra számítottam, hogy csak valami kanos kamaszokat behúzó szar bázisépítős játék lesz, de ahhoz képest tényleg olyan a játékképű világa, mint a reklámokban, a gameplay meg amúgy is annyira szar. Szóval meglepődtem, ez megkapja részemről a nem kamu besorolást. A következő reklám nem teljesen egy mobil játékhoz tartozik, de akkora fasság a sok játékreklám között, hogy mindenképpen szeretném nektek bemutatni. Nézzük meg így egy az egyben az egészet. Konnichiwa, konnichiwa, menü を見せていただけますか? すぐにフライトが出発します。ターミナル2はどこですか? You have to download Flu. Oké, tehát mit látunk? Egy feltűnően anyanyelvű japán csajt, aki japánul tanul. És utána nagyon tört angollal, nagyon feltűnően japán akcentussal arról beszél, hogy milyen jó ez az app, mert meg lehet vele tanulni japánul. Hogy micsoda? Miért nem fogtak valakit, aki mondjuk angolul beszél, de nem tud japánul, és vették fel vele ugyanezeket? Amúgy vicces, mert több különböző reklámja van ugyanennek az appnak, és ugyanerre hajaz, és az esetek többségében ténylegesen valami más anyanyelvű ember mondja tört japánnal a dolgokat, de ennek így nem sok értelmét látom. Nézzük meg ezt a következő kis reklámot, és figyeljünk nagyon oda, hogy emlékeztet-e valamire. Na várjál, most akkor gyakorlatilag ez a The Last of Us mobiljátékként? Hát ez rohadt jó, oké. Nem teljesen a gombás zombik vagy gombik a főgonoszok, hanem ilyen horrorisztikus fura lények, de hát itt van Ellie, meg lehet lootolni, oké, van valami fura bázisfejlesztős gameplay, de azért egész jónak tűnik. Na nézzük, mi igaz belőle. Hát... azért úgy meglepően nagy a hasonlóság, ahhoz képest, hogy azt gondoltam, hogy semmiben nem fog hasonlítani rá. Tényleg itt van ez a Joel klón, meg ez az Ellie klón, és egy egész szépen kidolgozott, lerobbant posztapokaliptikus városban kell felfedezgetnünk velük, de azért ez az épületekben mászkálós TPS nézet, mint amit a Last of Us hoz, az azért teljesen hiányzik, ezt azért sejtettem. Az egész egy felülnézetes felfedezős módból, meg egy körökre osztott kártyalapú harcrendszerből, és természetesen megint egy random, időzítő, indítgatós, bázisépítős mechanikából áll. És igen, az első karakter még egész visszafogott ezzel a két Last of Us utánzattal, de mindjárt a harmadik karakter, akivel találkozunk, egy rózsaszín ruhás, alig felöltözött láncfűrészes Harley Quinn wannabe, és innentől kezdve csak egyre rosszabb lesz. Szóval erre azt mondanám, hogy ez egy olyan 80%-os kamu. Néhány dolog megvan a reklámból a játékban, de nagyrészt csalódás lesz, hogyha erre vágysz.
A Project Makeover megint egy olyan mobiljáték, aminek a rengeteg reklámjával találkoztam, és szinte mind ugyanarra a sémere épül. Van egy csaj, aki mérhetetlenül undorító, túl nagy a haja, kócos, izzadt, büdös, koszos, bogarak másznak rajta, minden baja van, és a csávója ott akarja őt hagyni egy csinosabb lányért, de ő nem hagyja magát, és eldönti, hogy szebb lesz. Itt jön a gameplay, ahol látjuk, hogy egy ilyen mobiljátékoknál megszokott merge játékmenettel kell majd helyrehozni a csaj hibáit, hogy ezzel bosszút állhasson a csávóján. Most ennek a mentális implikációban ne is gondoljuk túl mélyen bele. Nézzük ehhez képest mi a játékmenet. Amikor először láttam, esküszöm, még egész meglepődtem, hogy amúgy tényleg kb. Erről van szó. A sztori az, hogy van egy ilyen tévéműsor, mint a rengeteg ilyen tényleg létező ilyen makeover reality műsor, és te leszel az új rendezője. Jön is egy lány, akit szebbé kéne varázsolni, úgyhogy a stáb segít elmondani, hogy kell ezt. Kezdjük azzal, hogy mindjárt az elején levenni a lány szemüvegét 100 aranypénzbe kerül. Miért? Oké, mindegy. Aztán, ahogy elfogy gyorsan az aranypénz, kéne gyorsan többet szerezni. És hagyjuk egy kis időt, hogy vajon hogyan kell ezt az aranypénzt megszerezni? Fizetségként valami makeoverért? Esetleg reklámokat kell nézni? Nem. Candy Crush-ozni kell. Ez a fő játékmenet, és igazából a makeover csak egy ilyen random körítés. A Candy Crush az elsődleges játék, amivel pénzt csinálsz, és aztán ebből halad majd előre a sztori, de hogy amúgy a reklámban akkor miért ez a merge gameplay volt, miért nem mindjárt a Candy Crush játékmenet? Tehát tök közel áll egymáshoz a kettő, és akár még realisztikusan is bemutathatták volna a játékot. Az AI content egyszerűen elárasztotta a közösségi médiát, főleg a vertikális videós platformok vannak tele azokkal a videókkal, ahol random képekre ráírva random AI hang olvas fel valami olyasmit, amiről néhány évvel ezelőtt még youtuberek éltek meg. RIP. És ha azt akarod, hogy a reklámodat megnézzék elegen, akkor bizony úgy kell indulnia, mintha egy random fun fact, vagy inkább egy hátborzongató fact AI felolvasós videó lenne, aztán átvált ez a gameplayre. This is the most dangerous island in the world. As a survivor of this crash, you will have to rescue and find other survivors in this stranded island. Gyönyörű kezdés, de várjunk csak. Ez Denzel Washington? Nem hiszem el, megszerezték Denzel Washingtont egy játék reklámjára? Nyilván nem, csak fogtak egy képet a Kényszer leszállás című filmből, ahol Denzel egy pilótát játszik, és vele olvastatják fel a hajótöröttes játék leírását. De várjál, még nincs vége. Még Tom Hanks is itt van Sully kapitányként a Csoda a Hudson folyómból. Amúgy tényleg már olyan szintűre duzzadt ez a rengeteg AI szemét, hogy már rengeteg közösségi média egyszerűen használhatatlanná vált miatta, másfél meg konkrétan perelhetetlen, mert őszintén kinek van idején arra, hogy megkeresse az összes ilyen Tom Hanks vagy Denzel Washington nevében és pereket indítson. És amúgy a játékmenet a reklámhoz képest nem is annyira durván eltérő. Tényleg egy ilyen lakatlan szigetes túlélős téma. Tényleg erre is kismillió játék épít. Gyűjtesz nyersanyagokat, aztán azokat bedobálod valamibe, és akkor lesz belőle egy épület, vagy szerszám, vagy valami. Engem amúgy ezekben a túlélős játékokban csak az zavar, hogy zéro a kreativitás benne. Hiába bányászol, meg vágsz fát, csak ide dobálhatod, csak ez lehet a végkimenetele. Semmi lehetőséged nincs egyedileg megoldani bármilyen problémát, csak konkrétan az idődet húzod vele, igazából kihívás az nem nagyon van benne. A következő reklámhoz igazából nem is találtam meg a játékot, hogy miről van szó, szóval nem tudok teljesen összemérni bármivel, viszont annyira elképesztően viccesen szar a reklám, hogy gondoltam, hogy csak így megmutatom. Most már 2 kattintással létrehozhatod a saját enemy avatárodat az alkalmazásunkkal, és válogathatsz ruhákat hozzá. 2 kattintással létrehozhatom az enemy avatáromat? Hát eddig nekem erre 4 kattintás kellett, de most már csak 2. Hát ez csodálatos. Szaladok is a Software Development TikTok oldalra, hogy kipróbáljam. És meg említsük meg ezt a csodás hindu nyelvű kommentet, amire válaszul készült ez a reklám. Egyszerűen ezt már nem is értem komolyan. Ezt a reklámot külön köszönöm Gergőnek, a Vágó Gergőnek, aki elküldte nekem. Figyeljétek meg, észrevesztek benne bármi kis turpisságot. Hány pénzed van a bankszámládon? Körülbelül 3000 forintom van. Nekem 4700 van. 300,000 forint. Pontosan felszúgundusra forint. Hogyan szerez pénzt? Forbidden City-ben játszom. A Forbidden City alkalmazásban. Az egész családom a Forbidden City-t játsza. Megmutathatom neked ezt az alkalmazást. Ez a kedvenc játékom, jó sorsokat kínál. Nos igen, ez egy utcai interjú, és rá van nyomva valami szövegfelolvasó algoritmus, amiből ráadásul nem is volt magyar, úgyhogy talán valami szláv nyelvű olvasó olvas fel valami magyar szöveget és számokat, amiből egy ilyen totális kuszaság lesz. Csak hogy feltűnhet valami?
ez a logó a mikrofonom. Nos igen, ez a Refresher logója, ami egy több országban is létező média franchise, és főleg ilyen popkultúra zene témában készítenek mindenféle videós és magazin tartalmakat, és bizony bevett műsoruk, hogy mindenféle popkult zenei témában kérdéseket tesznek fel az utca emberének. Meg is kerestem a magyar Refreshert ezzel a videóval, hogy ők mit tudnak róla, és ők meséltek el, hogy ez amúgy a cseh Refreshertől lett lopva, valószínűleg a szövegfelolvasó is cseh lehet, és küzdenek ellene, ahogy tudnak, de sajnos annyira gyorsan újra felbukkan, hogy szinte tehetetlenek az egésszel szemben. És amúgy ráadásul a legviccesebb az egészben, hogy a játék, amit hirdet, az mintha nem is létezne. Vagy legalábbis a játék, amit látunk, az valami random leúzós kaszinójáték, de a reklámon elhangzó címen én csak egy tök sima kis böngésző és puzzle játékot találtam, amiben semmiféle kaszinó vagy pénznyeremény nincs. Szóval valószínűleg ennyire béna reklámot csinálnak, ahhoz sem teljesen értettek, hogy fenntartsák a játékukat az interneten, de ez talán jobb is így. Oké, amikor először láttam ennek a játéknak a reklámjait, kapásból ezek a kamu régi Top 4 reklámok jutottak eszembe. What are you doing? Playing Mob Control. It's a super fun new strategy game, but it's super tough if you're a noob. Egyfelől álljunk meg, amúgy mennyire zseniális reklám az, hogy ül a csávó a WC-n és egy full méretű, függőleges állított tévén játsza a játékot, és nyilván nem játsza, mert nem érintőképpen, de megy ott egy videó. Na, de nézzük, milyen gameplayt ígér. It's called Mob Control, and it's going mega viral. But after downloading it, I literally could not get past the first level. I guess I really am a noob. Mondom, ezek a kék és piros random kis figurák mennek, és akkor be kell őket vinni a szorzóba. Teljesen arra emlékeztetett, amik régen mindig a Top 4 reklámokban voltak, és 100%-ig meg voltam győződve, hogy ez is csak valami teljes kamu lesz, de az az igazság, hogy ténylegesen effektíve fullosan ez a játék. Irányítod lenne a kis ágyút, ami kilövi a kis embereket, és be kell találnod a szorzókba. Vannak még ilyen kis csövek is, amik máshol viszik a figurákat, aztán persze upgrade-elhetsz mindent, meg bázis építhetsz, de a lényeg, hogy teljesen a fő központi játékmenet az tényleg pontosan ugyanaz, mint amit a reklámban látsz. Nem mondom, hogy ez egy szuper jó, szuper izgalmas játék, amiben 1000 órát bele lehet rakni, de ha a kíváncsiság tárgya az, hogy vajon azt kapod-e a játéktól, amit a reklám ígér, akkor igen, pontosan azt kapod tényleg. Na, hát Ebony the King's Return. Ez volt az a játék, ami annó ugye a pöcök kihúzós játékmenettel hirdette magát egyfolytában, most pedig az új trend, és amivel iszonyúan az agyamra mennek, az a ládagörgetős gameplay. És persze, hogy mindig a reklámban elbénázza, aki játszik, és rohadtul felhúzod magad rajta. Viszont ugye egy nagy újdonság, és nem annyira újdonság, csak régebben kevesebbet használták, most meg már többen azt a funkciót, hogy konkrétan a Unity reklám kezelőjében effektíve maga a reklám is lehet egy játék. És így miután végignézed, hogy valaki bénázott a hordós játékmenetben, te magad is játszhatsz egyet reklámként, hogy kipróbáld magad, aztán vagy jobban megy, vagy kevésbé jó, de a végén kapod az instrukciót, hogy gyere, töltsd le az Ebonyt, és próbálj ki még több pályát, aztán nagy lelkesedéssel letöltöd, és a lehető leggagyibb, szar, mobilos, városépítős, bázisfejleszgetős játékmenetet kapod. Konkrétan a tutoriál annyira szar, hogy van egy pont, ahol valami tábornokot kéne kiválasztanom, amit nem tudok, mert a játék nem adott még tábornokot, de egész eddig semmit sem tudtam csinálni a játékban, sem megszerezni, szóval így félbeakad a tutoriál. De szóval azért gondoltam, csak nem adom fel. Megpróbálom kideríteni, hogy valahol a játékban elérhető-e ez a hordós lövöldözős hülyeség. Rákerestem, és mint kiderült, van egy puzzle része a játéknak, ahol mindenféle fejtörőket lehet megoldani extra valamikért, tök mindegy miért cserébe, és mit találtam először? A pöcök kihúzogatós hülyeségeket! Hát csodás, állítólag itt kéne lenni a hordós pályáknak is, és nem tudom, valamennyi x% esélye van, hogy olyan jöjjön be, de ahogy nekem egyszer se sikerült. Szóval, hogyha te szeretnél ilyen hordós lövöldözős játékmenetet, akkor ne az Ebonyt törzsd le, még akkor sem, hogyha konkrétan a játék ikonját a Google Play-en lecserélték erre a hordós dologra. Nem mondom, hogy 100% kamu, mert vannak olyanok, akik szerint benne van a játékban, de nevezzük akkor az igazságosság kedvéért 99,9%-os kamunak. És az első helyre egy olyan reklámot akartam hozni, amiben nem is feltétlenül maga a játék az érdekes, hanem a maga a reklámnak az elkészülési módja, és az, hogy ahogy ezután a reklám után nyomoztam, az segített egy kicsit mélyebben belelátni, hogy hogyan készülnek ezek a kamu reklámok ténylegesen. Tehát TikTokon scrollolgatás, és egyszer csak jön ez a reklám. Tudtad, hogy létezik egy olyan foci játék, amiben felépítheted az álomcsapatodat, igazi játékosokat szerződtethetsz, barátokat szerezhetsz, és más csapatokkal mérkőzhetsz? Football Rivals-nek hívják.
Testre szabhatod a játékosodat, csatlakozhatsz egy csapathoz a világ minden tájáról származó játékosokkal, és akár a Golden Ballért is küzdhetsz. Tényleg hihetetlen. És ez nem minden. Tapasztald meg a transferablakot, ahol más csapatok ajánlatot tehetnek neked. Ez a játék egy teljes csomag mindenki számára, aki úgy akarja érezni magát, mint egy profi játékos. Érdekel? Töltsd le most a Football Rivals-t. Teljesen ingyenes. Na várjál már, hát ilyen reklámokat láttunk már sokat. Egy random ember ül egy szobában, elmeséli a játék előnyeit, de hogy ez így magyarul? Egy ténylegesen magyarul tudó embertől? Hát ez érdekes, ennyire célzott reklámot ritkán kap a magyar közönség, még az is ritka, hogy feliratban fordítsák le, nemhogy egy komplet külön forgatott reklámot kapjunk. Szóval rákattantam, hogy kiderítsem, ki lehet ez az illető a videóban, hát ha valahogy fel tudom venni vele a kapcsolatot, hogy kiderüljön, hogy készült. Abban most nem is mennék bele, hogy milyen módon, de sikerült rátalálnom az illetőre, akinek most nem akarom elmondani a nevét, nyilván egy modell, szóval mindenféle reklámokban szerepel, meg XR-boltokban az ő fülében van a fülbevaló, meg óriás plakátokon őt hűsíti a légkondi, ez oké. De hogy mellette Fiverr-en is megtalálható, ahol videókat lehet tőle rendelni. Na és a Fiverrről már beszéltem korábban is, elméletként a mobiljáték reklámok kapcsán, viszont most biztosan látjuk, hogy ez szinte tényleg biztos, hogy így készülhetett. Gyakorlatilag a játék készítői mennek egy kész scripttel a Fiverr-es modellhez, hogy létszi, ezt olvasd fel a kamerába, aztán rávágjuk a gameplay felvételt, és ennyi. Nyilván ilyenkor a modellel nem próbáltatják ki a játékot, nem feltétlenül tudja, hogy miről van szó, csak felolvassa a lehető legnagyobb lelkesedéssel. A reklámozott játék gameplayje amúgy borzalmas, semennyire sem izgalmas. Konkrétan egy gombot kell nyomogatni, és akkor kártyák fordulnak meg, de őszintén nem látom, hogy ebben mégis mi lehet izgalmas vagy érdekes. Azt gondolnád amúgy, hogy egy sima foci menedzser játékot nem olyan nehéz Androidra összerakni, de hogy ennek kb. Csak a képekben van köze a focihoz, a játékmenetben semmi nincs, ami erre emlékeztetne. Nem gondolom alapvetően amúgy, hogy gond lenne azzal, hogy egy termék reklámjához modelleket kérnek fel, hogy bemutassák. Ez amúgy minden más reklámra is igaz. Azt viszont gondolom, hogy ha egy ilyen Fiverr-en készült reklámmal találkozol, akkor azért arra alapvetően igaz, hogy a készítők igyekeztek minél olcsóbban megúszni. Nem akartak túl sokat foglalkozni azzal, hogy a szereplő értse a játékot, nekik csak az kell, hogy egy csinos lány elmesél, hogy milyen szuper a játék, és valahány százalékát az embereknek ez meggyőző, hogy próbálja ki. De sajnos az ilyen jellegű reklám szerintem már kontraproduktív, mert pont ez az, amin a leggyorsabban görget át már mindenki. Ti szoktatok ilyen kamu reklámokkal találkozni? Próbáltatok már játékot, ami nem volt csalódás ezek után? Melyik volt az? Írjátok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ehhez linket találsz a leírásban. Mint mindig most is sokat segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok, követtek TikTokon, Threads-en, Instán, mindenfelé, várok titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.